A mai videó egy ajánlás tőletek. Egy magyar emberről, pontosabban egy magyar nőről fog szólni. Eltérünk ugyan egy kicsit a klasszikus gyilkos történetektől, de csak azért, hogy ma egy igazi vadnyugati legenda történetét mutathassam be nektek. Persze tőle sem állt messze a törvényszegés. Akiről szó lesz, pedig nem más, mint Horony Mária, avagy hírhettebb vadnyugati nevén Big Nose Kate. Tartsatok velem! Mária 1849. november 7-én született Érsekújváron Horony Mária Katalin néven, de egyes források szerint Horony Mária Izabella Magdolna néven. Anyja Boldizsár Katalin, apja pedig Horony Mihály, aki jó nevű orvosként és tanítóképzőként dolgozott. Ebből kifolyólag pedig nem is szűkölködtek. Okos lány volt, akit később apácák tanítottak, és több nyelven is tudott, például németül is. De mivel főhősnőnk nem itthon vált hírhedté, így a továbbiakban csak Kate-nek fogom említeni. Tehát a család 1860-ban úgy döntött, hogy elhagyják Magyarországot, és az Egyesült Államokban kezdik meg az amerikai álmot. Szeptemberben érkeztek New Yorkba egy Bremen nevű német hajóval, de rövid időn belül le is telepedtek Iowa állam Davenport nevű városában. Annak is azon részén, ahol akkoriban magyarok, de legfőképp németek éltek. Majd alig 3 évvel később, azaz 1865-ben édesanyja és édesapja is egymástól számítva 1 hónapon belül meghaltak. Ekkor a 16 éves Kate és testvérei különböző családokhoz kerültek, de ő a sógoruk Gustav Susamir házában csak rövid időt töltött. Ugyanis nem sokkal később egy Otto Smith nevű ügyvédhez került, aki megpróbálta megerőszakolni. A lány baltával támadt a férfira, majd megszökött és fellopózott egy St. Louis felé tartó gőzhajóra. Egyes források szerint ezután Kate Fisher néven állítólag a Szent Orsolya női rendiskolában tanult, de annyi biztos, hogy egy apácák által üzemeltetett iskolában. A Fisher nevet pedig azért választotta, mert az utazása közben a gőzhajó kapitánya rátalált, azonban a férfi megsajnálta és nem dobta ki a hajóból. Majd ebből a rendből egy későbbi állítása szerint egy Silas Melvin nevű fogorvos segített neki megszökni, akivel később össze is házasodtak. Született egy fiúk, de a közös életük nem sokáig tartott, mivel férje és gyermekük rövid időn belül sárgalázban meghaltak. Az Egyesült Államok népszámlálási adatai szerint St. Louisban tényleg élt egy Silas Melvin nevű férfi akkoriban, de ő egy Mary Bass nevű gőzhajós kapitány lányát vette el. Éppen ezért a történészek szerint Kate életében ez a szál erősen vitatott. Majd egy 1869-es feljegyzés szerint férje és gyermeke halála után prostituáltnak állt egy Blanche Tribble nevű St. Louis-i madamnál. 5 évvel később pedig már a Kansas-i Wichitában dolgozott. Majd 1875-ben Kate Elder néven bírságolták meg a Kansas-i Dodge City egyik bordélyházában, amit James Earp felesége Nellie Bessie Earp vezetett. James pedig a híres vadnyugati Marshall helyettes Wyatt Earp bátyja volt, és állítólag Kate-re itt ragadt rá a híres Big Nose Kate, azaz nagyorrú Kati becenév a kuncsefjaitól. De egyes feljegyzések szerint ebben az időszakban Kate és Wyatt közeli kapcsolatba kerültek, amit később okkal nem említettek a férfi jó barátjának, Doc Holidaynek, azaz Kate leendő szerelmének. Azonban erről hivatalos információk nincsenek. Majd ezek után 76-ban beköltözött a texasi Fort Griffin lovassági erődbe, és egy évvel később megismerkedett a néhai fogorvos John Henry Holiday-jel, vagy ahogy a vadnyugaton hírhedté vált Doc Holiday-jel, aki egy erőszakos figura volt. Ekkor Holiday már egy ismert kártyás, bajkeverő és fegyverforgató volt, aki sok időt töltött John Shanzi kocsmájában, azaz Kate munkahelyén, tehát a kapcsolatuk innen ered. Karen Holiday, azaz Doc Holiday unokatestvére, egyben életrajzírója szerint Doc magával egyenrangúnak tartotta Kate-et, mivel nagyra becsülte az észjárását és rendkívül intelligensnek tartotta. Ez pedig Holiday-től nagy dolognak számított, mivel a rossz híre ellenére egy kifinomult és művelt embernek tartották, aki csak keveseket említett a maga szintjén. Persze, ahogy említettem, a műveltsége és kifinomultsága mellett egy robbanékony és erőszakos ember volt, de valószínűleg pont ugyanezt a temperamentumot látta meg Kate-ben. És őt ekkora már a vadnyugaton mindenki Big Nose Kate csúfnéven emlegette, így ezen a néven vált hírhedté. A csúfnevek pedig akkoriban nagyon gyakoriak voltak. Így rá a jellegzetes orra, markáns és karakteres arca miatt a nagyorrú Kati nevet ragasztották. Szóval Doc Holiday nem csak hogy tisztelte Kate-et, hanem egyenrangúnak is tartotta magával. Persze ebben némileg közrejátszhatott az egymás iránti vonzalmuk is. Azt viszont semmiképp sem lehet elvenni tőle, hogy kellően eszes és talpra esett nő volt, ami a vadnyugaton kifejezetten ritka példának számított. Majd egy estén az említett kocsmában Holiday és egy másik erőszakos fickó, név szerint Ed Bailey egy pókermeccs közben összevesztek. Bailey többször is csalni próbált. Holiday 2-szer figyelmeztette, de Bailey harmadszor is megpróbálkozott a már kidobott lapok megnézésével, amiért automatikusan elvesztette volna a tétet. Ellenfele azonban harmadszor már nem figyelmeztette, hanem anélkül, hogy megmutatta volna a lapjait, egyszerűen magához húzta a potot. Bailey erre fegyvert rántott, ám mielőtt elsüthette volna, Holiday hasba szúrta egy késsel. A férfi ott helyben meghalt. Ezek után Holiday-t letartóztatták, és a helyi szálloda egyik szobájába zárták, mivel a városnak nem volt börtöne. Ez a gyilkosság azonban a lakók egy csoportját arra késztette, hogy bosszút álljanak, és itt jön képbe Kate.
Ugyanis aznap éjjel, amikor a feldühödött tömeg elindult a szálloda felé, Kate felgyújtott egy régi fészert, hogy elterelje a figyelmüket. Majd amikor a feldühödött tömeg a tűzoltással foglalkozott, a nő 2 pisztollyal kényszerítette a Halliday-t őrző sheriff helyettest, hogy engedje el. Egy darabig rejtőzködve maradtak, majd lopott lovakon a Kansas-i Dodge Citybe vágtattak, ahol a már említett Wyatt Earp dolgozott. Reggel pedig a híres Dodge House Hotelben Dr. és Mrs. J.H. Holiday néven foglaltak szobát. Itt Holiday újra fogorvosként kezdett dolgozni, viszont az ideje nagy részét továbbra is a szerencsejátékkal és az ivászattal töltötte. A kettejük kapcsolata igencsak viharos volt, sokat veszekedtek, és ezek a viták gyakran tettlegességig fajultak. Egyes beszámolók szerint Kate az egyik vitájuk után az alvó Holiday előtt, ezzel kiuggatva az ágyát. De ennek ellenére a viharos, ám de szoros kapcsolatok hosszú évekre összekötötte őket. Majd ezek után laktak a colorádói Trinidadben, de az új mexikói Las Vegasban is, ahol körülbelül 2 évig éltek. Itt Holiday nappal folytatta a fogorvosi tevékenységét, éjszaka pedig egy kocsmát vezetett a Center Streeten, amíg Kate Santa Fe-ben alkalmi táncosként dolgozott. Majd ezután az arizonai Prescottba mentek, ahol Holiday pusztán a szerencsejátékból próbált pénzt keresni. Azonban 1880-ban az útjaik elváltak. Ugyanis Kate Globe felé vette az irányt, szerelme pedig valamivel később az éppen fellendülő bányavárosba, azaz Tombstone-ba ment, a már említett Wyatt Earp barátja után. Majd a férfi érkezését követően Kate is csatlakozott hozzájuk. Ebben az időszakban Tombstone jelentősen meggazdagodott az ezüstbányászatból, emiatt pedig egy nyüzsgő, de erősen törvénytelen várossá vált. Így tehát ezen a szerencsejáték függők, cowboyok és banditák által uralt helyen a nem éppen makulátlan Earp fivérek és Holiday is otthonosan érezhették magukat. Majd 1881. március 15-én este 3 férfi, akik a Choice megyei cowboyok nevű bandához köthetőek, kiraboltak egy postakocsit, ami $26,000 értékű ezüsttudat szállított. Ennek a mai értéke pedig körülbelül $870,000. A rablás során megölték a kocsivezetőt és az egyik utast, de az elkövetők között volt egy Bill Leonard nevű fickó, aki korábban jó barátságot ápolt Doc Holliday-jel. Azonban amíg Holiday az Earp fivérekkel barátkozott, akik politikailag ellenségei voltak ennek a bandának, addig a megyei sheriff Johnny Behan és a helyi kocsma tulajdonos Mill Joyce az ellentáborba tartoztak. Ráadásul ebben az időszakban Kate és Holiday egy vita során csúnyán összeverekedtek, aminek következtében Kate repült a házból. Így ezt a helyzetet a sheriff és a kocsma tulajdonos ki is használták. Tették ezt úgy, hogy egy alkalommal a 2 ellenlábas leítatta Kate-et, majd felvázolták neki, hogy hogyan állhatna bosszút a bántalmazó férfin. Ügyesen rávették, hogy eskü előtt tegyen nyilatkozatot, amiben Holiday-t rablással és gyilkossággal vádolta. Ez alapján a vallomás alapján pedig Wes Spicer bíró elfogató parancsot adott ki Holiday ellen. Majd segítségül az Earp fivérek olyan tanúkat gyűjtöttek, akik bizonyítani tudták, hogy Holiday a rablás napján máshol tartózkodott. Kate pedig kiozanodva visszavonta a vallomását, arra hivatkozva, hogy részeg volt és nem értette pontosan, mit ír alá. Ráadásul a sheriff és a kocsma tulajdonos befolyásolták. Így miután kiderült, hogy az egész csak egy politikai manipuláció volt, az ügyész nevetségesnek nevezte a sztorit és ejtette a vádat. Holiday pedig újra szabad volt. A szabadulása után jelentős összeget adott Kate-nek, felültette egy postakocsira és visszaküldte Globe-ba. Kate azonban néhány hónap múlva ismét visszatért Tombstone-ba, de nagy valószínűséggel csak egy utolsó búcsúra, ugyanis 1882. áprilisában tovább indult Colorádóba. Így 1887-ben, mire egykori nagy szerelme, Doc Holliday meghalt, ő már 5 éve Colorádóban élt. Ugyan később azt állította, hogy Holiday-jel volt a halála napján, azonban ezt a történészek máig erősen cáfolják. Majd 2,5 év múlva, 1890. március 2-án Kate férjhez ment Aspenben az ír származású George Cumminghez, aki kovácsként kereste a kenyerét. Colorádói bányatelepeken dolgoztak, majd átköltöztek az arizonai Bisbee-be, ahol Kate rövid ideig egy pékséget vezetett. Innen azonban hamar továbbáltak Wilcoxba. Majd az alkoholizmusa miatt George egyre erőszakosabbá vált, úgyhogy külön váltak. Tehát az 1890-es évek végére Kate átköltözött Choice-ba, ahol John és Lulurat hotel tulajdonosoknál kezdett dolgozni. 1900. júniusa körül pedig ismét továbbált Dos Cabezasba, ahol hosszú időt töltött, ugyanis az 1910-es amerikai népszámlálásban John J. Howard lakótársaként szerepel. 5 évvel később, azaz 1915-ben pedig hivatalosan is özvegyé vált, ugyanis férje George öngyilkosságot követett el. 1930-ban pedig még mindig ott lakott, és amikor a szállásadója J. Howard meghalt, Kate lett a hagyatékának kezelője. Ez pedig jól mutatja, hogy milyen közeli kapcsolatban álltak. Kate tisztességesen rendezte Howard tartozásait, majd felvette a kapcsolatot az egyetlen lányával, és eljutatta hozzá neki járó örökséget. Majd egy évvel később, ekkor már 81 évesen egy régi barátjával, aki nem más volt, mint Arizona kormányzója, George W. P. Hunt. Ekkor kérvényezte felvételét a Prescott Pioneers Home-ba, abba az otthonba, amit 1910-ben alapítottak az arizonai nélkülöző és beteg bányászok számára. Kate-nek 6 hónapot kellett várnia, mire felvették,
és azért jelentkezett, mert a Howard hagyatékból kapott összeg nem volt elég a téli tűzifára és a megélhetésre. Legalábbis a kormányzóhoz írt levelében erre panaszkodott. De szerencséjére és a jó kapcsolatának köszönhetően ő lett az első nő, aki beköltözhetett az otthonba. Viszont Kate ott sem fogta vissza magát, és az egyik legszókimondóbb lakójává vált az otthonnak. Ugyanakkor segítőkész is volt, gyakran segítette a bentlakók mindennapjait. Sok levelet írt az arizonai törvényszéknek, de gyakran ért panasszal a kormányzó felé is. Élete végéhez közeledve pedig számos riporter szeretett volna interjút készíteni vele, de Kate mindössze 2 volt hajlandó szóba állni. Anton Mazonovic-sal és A.W. Borg történészekkel. Végül Horony Mária, azaz Big Nose Kate 1940. november 2-án, 90 évesen, mindössze 5 nappal a születésnapja előtt szívelégtelenségben meghalt. Tünetei csak egy nappal a halála előtt jelentkeztek. A halott anyakönyvi kivonatából kiderült, hogy érelmeszesedésben és koszorúérbetegségben szenvedett. De az is, hogy több jelentős eltérés van a származását illetően, beleértve a születési helyét is, amit tudott, hogy Magyarország és nem az Egyesült Államok. 4 nappal a halála után pedig az otthonául szolgáló Pioneers Home temetőjében temették el, és a sírkövén helytelenül az 1850-es születési év szerepel. Emlékét a Tombstone-i Big Nose Kate szalon is őrzi, ami eredetileg 1880-ban épült Grand Hotel néven. Az alábbi Derringer típusú fegyver, amelyet állítólag Kate egykor Doc Holliday szerelmének ajándékozott, mintegy 10 évvel ezelőtt $84,000 kelt el. A pisztolyon állítólag a Doc from Kate felirat olvasható. A vásárlást követően azonban komoly kétségek merültek fel a hitelességét illetően, ugyanis a fegyver egy kétes hírű kereskedőtől származik. Hosszú idő telt el, tudom, de remélem tetszett a mai videó is. Ha pedig van olyan személy, akiről szívesen hallanál ilyen formában, akkor hozzászólásban írd meg, én pedig igyekszem minél hamarabb sorra venni. Köszönöm a figyelmet, sziasztok!